Elmentem például Nyíregyházára is, akkor ott is a 3-asra kellett volna menni, azt hoztam magafedéket. Elmentem a régi 4-esre se szabad rámenni, egész Pestről már is egy halálidő ott, de az a 4-es után, a Szolnok után is vigyázni kell a 4-esre, a Törökántikor után is, mert jelentjük rá idő. A jelhagyott jelszépen a Püspökladányi ráhazult, onnan már nincs probléma, bejött Debrecenbe, Nyíregyházára is el lehetett menni, el lehet menni onnan a háthatájában, Debrecen déli részén, ahol van ez a megy ki az út Szegednek, az első falu Mikepés, pedig ott jóval előtte balra kell fordulni ki a román határ felé, ott van ez a Dorkas kemping, aztán ott szokott lenni a találkozó. Úgyhogy én most már, hogy pártól voltam arra, és megtanultam, hogy Diszkölcsfelől nem érdemes menni a 3-ason, mert rohadt nagy kerülő, legalább 40 kilométerre nagyobb a kerülővétel. Ja, oké, csak én mondom, hogy ilyen villamlátogatásra mentem még a lány és dicsért, hogy jó, hogy elmegyek, azért minden nap vezetettem máshol a pályán való vezetési gyakorlat, meg rendet, meg egyéb. De mondom, vannak olyan nehéz pillanatok, a 3-as is valamennyire ilyen zűrös, de a nullás az borzasztó, hogy az mi ott van, ott összedik a felső sávból kivágott elém a